felnőttünk, úgy alakul. Ha csak a boldog időket nézem, ugye milyen rendületlen szép, ahogy előre vissza léptem, s nem hátrál odakint, látom az arcod a régi álmok, ahogy feltörnek megint. Mi vagyunk saját tükreink. Visszanézek, eltelt pár év, jó és rossz talán. Mit másként tettünk volna, az már nincs többé csupán. Elengedni kell, mi elmúlt, mint lombjait a fák. Engedik, mert újra jön még tavasz a tél után. Felnőttünk, úgy alakult. Ha csak a boldog időket nézem, ugye milyen rendületlen szép, ahogy előre visszaléptem, s nem hátrál odakint, látom az arcod a régi álmok, ahogy feltörnek megint. Mi vagyunk saját tükreink. 3-2-1 csapó! Kedves Robi, engedd meg, hogy mi is csatlakozzunk ez a szép jubileumhoz. Kívánunk neked 60. születésnapod alkalmából nagyon sok erőt, egészséget, mint dacszurkolók kívánjuk, hogy ebben a stadionban még nagyon sokszor találkozzunk, és minél hamarabb együtt tudjuk ünnepelni kedvenc csapatunk bajnoki címét. Boldog születésnapot, Robi! Hajrá! Drága Robikám, Isten éltessen 60. születésnapodra erőben, egészségben, boldogságban, hajrádat! Szabi lekötött! Boldog születésnapot, Roberto! Szia Robi, prajeme ti všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky a spokojnosti. Boldog születésnapot! Ahoj, strejdo, budu ti psát česky, protože už maďarsky moc neumím, takže ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, hodně lásky, hodně štěstí a hlavně hodně zdravíčka. Doufám, že se brzy uvidíme a dneska si to hezky užijte, pozdravuju všichni a mějte se hezky, ahoj! Szia Robi! Prajeme ti všetko najlepšie k tvojim 60. narodeninám. Vedel si, že v roku, keď si sa narodil, bola priemerná mzda 1500 korún československých? Pivo si mohol dať za korunu 40 a rožo kúpiť za 25 halierov. A vedel si, že v tomto roku bola aj premiéra 3. dielu Vinetua? Ak si to nevedel, tak už vieš. Prajeme ti teda všetko najlepšie, veľa zdravia a užite si krásnu oslavu. Szia! Pozdravujeme! Boldog születésnapot is Isten éltessen sokáig! Isten éltessen Robi bácsi, erőbe, egészségbe sokáig, s hajrá dac! Milý Robo, tvojemu krásnemu životnému jubileu ti zo srdca chceme popriať veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, lásku, pokoj a radosť v srdci. Ďakujem Pánu Bohu, že mám takého priateľa, akým si ty. Ostan stále takým skvelým človekom. Drž sa. Nech ťa Pán požehnáva a chráni. Nech ťa pokojom obdarí. Láskou naplňa tvoje srdce dnes, stále s tebou je. Boldog születésnapot, Robi! Isten éltessen! Hajrádat!
nem teszem, talán már nem is lesz rá alkalom. Elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, s mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Villám tépte magányos fenyő, mint a vízét vesztett patak, mint az odébb rúgott kő. Mint a fáradt vándor némán enni kér, otthont, házat, hazát, nyugalmat már többé nem remél, s bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, egy vérből valók vagyunk. Mint a leszakított, haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hall a nagy világ. Mint borba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok lesz